Hát valamikor szerintem olyan 10 éves, 12-3 éve, 12 éves korom körül lehetett, amikor először láttam gépet, az unokatesomék mutattak egy C16-ost, és akkor iszonyatosan megtetszett. Persze ilyen játékgépeket, vagy ilyen automatákat, ilyen játékautomatákat korábban is láttam, és már ott is ilyen nagyon felvillanyozó volt ezekkel játszani, de az első ilyen tartós kapcsolat az egy ilyen Commodore 16-os volt. Unokatesóm mutatta, és akkor nekik volt, és akkor én álmodoztam, hogy hú, de jó lenne kéne egy ilyen, vagy egy jobb, mert hogy hallottam, hogy van Commodore 64-es is. És akkor így, hát tényleg így az iskolában álmodoztam róla, hogy milyen jó lenne, de hát ez szó szerint vett, hogy egyszerűen az a helyzet, hogy volt olyan, hogy mit tudom, arra eszméltem föl tornaórán, hogy azon gondolkozok, hogy hány nap van még nyárig, amikor kérhetek egy Commodore 64-et a szüleimtől, és akkor, mert hogy megbeszéltük, hogy majd lesz. Na és akkor hát végül is egyszer eljött ez a nyár, és akkor kimentünk Németországba, ott kaptam egy C64-et, és hát onnantól kezdve megváltozott így az életem, és hát a következő, még meg 14 éves voltam, és akkor hát éveken keresztül már gyakorlatilag csak ez az egy szórakozás létezett számra kis túlzással. Hát tulajdonképpen mai szemmel nézve függő voltam, az igazság. Tehát függő akár pszichiátriai értelemben is, tehát lehetett volna diagnosztizálni egy függőséget nálam. És hát ennek minden előnyével és hátrányával. Nyilván egy gyerek számára az inkább hátrány, mert hogy elvonta a figyelmet a tanulástól is, meg sok minden mástól, és akkor ilyen csodabogárnak tartottak emiatt, hogy hát állandóan csak C64, ezek főleg játszok, hát ugye ezokkal a gépekkel csak játszani lehetett. Úgyhogy végül is nem mondanám azt, hogy a külvilágnak pozitív volt a fogadtatása. Én jól éreztem magam abba a világba, és nagyon, nagyon erősen vonzott, és hát lehet azt, hogy rabságba tartott. Igen. És akkor ennek kapcsán végül is kialakult körülöttem az a mikrotársaság, aki aztán később hát ugyancsak befolyásolta az életemet, hatással volt rá, és elvitt olyan irányokba, ahol már komolyabban foglalkoztak a játékokkal, továbbra is csak a játékokkal, de egyébként nem csak azzal, mondjuk engem továbbra is az érdekelt. Hát ugye én azért fiatal voltam, tehát ugye mondjuk vegyük azt, hogy 13 évesen kezdtem el álmodni valósan arról, hogy lesz nekem egy gépem, és akkor mondjuk lehet 14 évesen. Hát nem, Magyarországon nem volt megfizethető, egy közembernek biztos nem, tehát ilyen skálában, meg nem tudom én ilyen, hát lehet, hogy máshol olyan nagyon nem is, egy-két helyen lehetett kapni, de hát horribilis ára volt, tehát megfizethető akkor volt, hogyha valakinek volt egy akkori viszonylatban elfogadható jövedelme, az én esetemben a szüleimnek, és akkor ők voltak olyan nagylelkűek, hogy azt mondták, hogy hát, hogyha a gyereknek fontos ez, akkor jó, akkor gyűjtsünk rá, és akkor külföldön meg tudjuk venni, de Magyarországon ők se tudták volna megvenni, kizárt dolog, tehát olyan ára volt. Én most nem tudom, hogy mekkora volt az árkülönbség, de hát szerintem többszörös, szinte biztos, hogy többszörös. És hát ez a 3 évenként járunk valahova történet, ez nálunk is volt, és akkor Németországba mentünk, nem emiatt egyébként, de hogy addigra meggyőztem a szüleimet, hogy akkor legyen már egy ilyen Commodore 64 beszerzés is mellette, és akkor ez elég jó meggyőzés volt, mert hogy vettek. És akkor először arról volt szó, hogy Magnóval, és akkor nagyon nagy császának éreztem magam, hogy floppyval vettük, és hú, hát ez elképesztően nagy dolog volt, és akkor örültem, hogy hú, hát én nem emlékszem, de egy floppynak a beszerzése az hát most azt nem mondom, hogy olyan lett volna, mintha még egy gépet vettünk volna, de hogy nagyon megdobta az árát, az biztos. Szóval én nagyon boldog voltam, extra boldog voltam. És akkor hazajöttünk, és emlékszem, hogy rögtön a táppal volt probléma, és meg kellett javítani az egyik ismerősünknek már, hogy nem volt jó a táp. Aztán nagyon röviden belül az alaplap is elszállt, akkor ott valami ismerős megjavította, vagy megjavítatta. Szóval, hogy voltak vele gondok, de végül is azért mindenképp ez a Commodore 64, ez volt az első nagy szerelem, és tartós szerelem sokáig. Szoftvereket azt úgy
szereztem, hogy első körben, ez több körbe jött. Először a közvetlen osztálytársaimtól, mert hogy az osztálytársamnak volt kölcsöngépe. Akkor 2-nek is. Na most ők adtak ilyen alapjátékokat akkor, nem tudom, azért abban az időben mondjuk nagyon ismert volt ilyen Summer Games, Winter Games, én amúgy is sportrajongó voltam más területen, és nekem ez nagyon bejött, de már volt Impossible Mission, és akkor erről volt ez a legenda, hogy hát ez tényleg lehetetlen megcsinálni, persze nyilván nem volt az. Hát szóval így az első körbe tőlük, és akkor utána szépen lassan hát kiderült, hogy nekik is vannak barátaik, ahonnan szerzik, és így elkezdett kialakulni egy ilyen kapcsolati háló körülöttem, de hát azért ezt úgy kell elképzelni, hogy a teljes kapcsolati háló azért az egy olyan jó 2 év alatt alakult ki, 2-3 év alatt. És akkor így végül is egy idő után eljutottam klubokba is. És hát azért az igazi nagy élet az ott kezdődött, meg hát a rajongásnak a tetőpontja az oda vezethető vissza nálam is, mert hát ott aztán teljesen egyforma érdeklődésű emberek voltak, és tök jó barátságokat is kötöttem. Hát, hogy persze, hogy abból mi maradt, az egy más kérdés, nem sok minden, de azért van, akivel ma is tartom a kapcsolatot. A barátaim, ezek a közvetlen barátaim akkor vagy találták, azt hiszem ők is találták valahogy ezeket a klubokat. Egyébként konkrétan én úgy emlékszem, hogy a Csokonait azt úgy találtam meg, hogy jártam a Nagytétényi Művelődési Házba. Nagytétényi Művelődési Házban volt egy ilyen számítógépes klub, én úgy emlékszem, hogy ez leginkább komodoros klub volt, pár géppel, amit egyébként a Művelődési Ház biztosított. És ott találkoztam a későbbi Newcomer fejlesztővel, vezetőprogramozó Laj Andrissal, és én úgy emlékszem, hogy ő ajánlotta, hogy hát ez a Csokonai, ez valami fantasztikus, ez nem olyan klub, mint ez a Nagytétényi, hanem hát ott minden megvan, meg ott elképesztő mennyiségű játékot lehet szerezni. Egyébként ő is adott egy csomó játékot, tehát ő is egy nagy kontakt volt. És akkor elmentünk végül is a klubba, és sőt mondhatnám, hogy váltottunk klubot, mert a Nagytétényi nagyon hangulatos volt, nagyon barátságos volt, nagyon romantikus volt, de kicsi volt, és hogy azért nem voltak meg a legújabb játékok. Ugyanakkor azt azért hozzátenném, hogy ott is volt olyan ember, aki külföldről levelezett, és időnként kapott játékot, és ott bontotta föl a klubba előttünk a borítékot, vagy legalábbis lehet, hogy nem ott bontotta föl, de hogy onnan szedte ki a borítékból, amit kapott a lemezt, és akkor ott ezt másoltuk le. Tehát, hogy azért már ott is voltak ilyen érdekes élmények, hogy na hát ez külföldről jött, hát ezt most innen akkor mi szinte első kézből meg tudjuk szerezni, és akkor tovább tudjuk adni. De hát mondom, az igazi nagy szerelem, meg a nagy idézőbe szerelem, meg a nagy kapcsolatrendszer azért az a Csokonaiba alakult ki egyértelműen, és a többiekkel, például az Andrisékkal is ott erősödött tovább a kapcsolat, Laj Andrisékkal. Van ez a ismert történet, tehát így ezekben a körökben mostanában látom a médiában is fölbukkanni, hogy hát a klubba ajánlókkal lehetett bekerülni. Én úgy emlékszem, hogy 87 végén, de inkább 88 elején kerültem be, és nem volt még ajánlás. Határozottan úgy emlékszem, hogy nem volt ajánlás. Én akkor akkor még ilyen kis kezdő voltam, tehát hogyha nagyon lett volna ajánlás, és nagyon benfentes klub lett volna a Csokonai, akkor én szerintem nem tudok bekerülni, az biztos. Tehát, hogy valahogy oda mentünk, én beszéltem barátaimmal, valaki azt mondta, hogy ilyen napi díj volt, talán az nem volt, de hogy nem is volt klubtagság is, ezt szerintem nem ellenőrizték. Az igazi szigorú ellenőrzés az valószínűleg ezután kezdődhetett, és akkor valóban volt már egy ilyen ajánlós rendszer. És hát, hogy konkrétan kiajánlott be, hát én úgy emlékszem, oda is a Laj Andrisék, de nem mondjuk ez nem 100%. Egyébként az tény, hogy tényleg annyira fura volt, és olvasom a Tóth Lajosnak a művelődési ház vezetőjének a interjúját ezzel kapcsolatban, hogy ez tényleg velem is megtörtént, hogy oda mentünk 3 jó barátok, és abból 2 be tudtunk kerülni, és a harmadik srácot, aki már azért volt egy párszor velünk a Csokonaiban, nem vették fel, mert elfogyott a kvóta.
És hát a szegénybe ez egy olyan trauma volt egyébként jogosan, hogy ő gyakorlatilag az utolsó volt, de szó szerint előtte fogyott el a hely, hogy hát ezt így nem nagyon tudta kieverni. Úgyhogy ez hát ilyen tragikomikus történet volt akkor, most már inkább komikus, de hogy tényleg én is láttam ennek az áldozatait, és hogy valóban voltak várólisták, én is úgy tudom utána, és volt, aki le is mondott róla, mert túl hosszú lett volna bekerülni, szóval ez egy ilyen nagyon elit dolog volt, hogy az ember onnantól számolva mindenképp, amikor már ez a klubtagság ajánlókkal kialakult, hogy ott részt vehettél, és akkor ott lehettél, és akkor valahogy ilyen kiváltságosnak érezted magad, ez tényleg így van, tehát egyértelműen. Monitorokból, tehát az Junos TV voltak, monitorokból, mondjuk így, abból volt valamilyen helyileg biztosított kvóta, de úgy emlékszem, hogy mi is vittünk időnként, és akkor ezt úgy kell képzelni, hogy végigvittük a városon a számítógépet is, a monitort is. Azért a legtöbbször a számítógépet, mert hogy azért mi is igyekeztünk valami helyet találni. Hát a bérelt helyek is voltak. Hát én azt mondom, hogy voltak bérelt helyek, nem mindegyik, inkább ilyen szokás alapon kialakult, hogy na, mi itt vagyunk, körülbelül a többiek ott, nem tudom én, a komodorosoknak mindenképpen volt egy szekció, és ez legalább egy kétharmad részt jelentett a teljes alapsokaságból, és hát a többiek, én az egyéb kategóriát használnám, mert hogy szerintem nagyon kevesen voltak, tehát sokkal számottevően kevesebben. Tényleg ez az egyharmad, és akkor ebben volt, mit tudom, C+4, meg Commodore 16, meg még talán PC is volt, vagy akkor, vagy egy-két évvel már az odakerülésem után, én 1988-ba kerültem be, és hát így igen, tehát hogy az a helyzet, hogy a Commodore-os szekció tehát mondjuk így, hogy a Csokonai az így a pénteki klubok alkalmával az egy ilyen erősen fragmentált, vagy ilyen töredezett struktúrával bírt. Voltak, tehát lehetne jellemezni úgy, hogy voltak a Commodore-osok, voltak az Amigások, és voltak az egyéb kategóriába tartozók. De mondhatnám úgy is, hogy voltak, akik kifejezetten egy ilyen elit, ilyen rendi társadalomhoz, ilyen nemességhez tartoztak, fogalmazzuk így. És hát itt azoknak a kegyeit hát sokan keresték, én is egyébként, és hát hogyha megtaláltuk, akkor sikerült játékhoz jutni, megpróbáltunk kapcsolatot kialakítani velük. Egyébként nem feltétlenül haszonszerzés véget, mert egyszerűen itt sokszor ezek nagyon karizmatikus emberek voltak, tehát a Jean is például, aki ugye az FBI Crew-ba volt tag, mint demo csapatba, de mások is. És én azt mondanám, hogy amennyire én emlékszem, hogy a 3-4 erősebb forrás lehetett, aki mindenféle szoftvereket, természetesen elsősorban játékokat hozott a klubba, és azokat hát osztotta, amennyire osztotta, mert hogy azért nem mindenkire volt a nagy lelkűség jellemző. Tehát azért voltak olyan emberek, akik nem különböztettek meg másokat, a Jean ilyen volt tipikusan, ő nagyon rendes volt, ő mindenkivel szóba állt, de azért egy ilyen kiemelt érzés, ilyen nemesi érzés azért bennük volt, szerintem még a Jeanba is. Hát volt olyan, aki csak ha nagyon jó kedve volt, akkor adott játékot. Tehát ugye sokan ismerik a Martint az 576 kilobájtból, ő például hát mondjuk nem volt nagy lelkű, na, fogalmazzunk így. De azért, amikor jó kedve volt, akkor még velem is szóba állt és adott játékokat. Emlékszem, hogy az Elvira című játékot így első kézből tőle kaptam, és akkor olyan nagyon megtisztelve éreztem magam, hogy hú, hát akkor most itt ezt maga Martin nagymester adta nekem. De volt, amikor nagyon elborult, és hát veszekedett mindenkivel, meg lenézett mindenkit, szóval igazából neki is megvolt a maga
nem tudom én, oldala, ő ott a 576 alapítóval, a Balogh Zsolttal volt nagyon jó viszonyba, és akkor ők egymás között kialakítottak egy egyre erősödő kapcsolatot, de ugyanakkor azért a Zsanékkal is jóba volt. Tehát Zsan az egy ilyen univerzális figura volt ott, aki tényleg mindenkivel jóba volt. Martin az inkább csak egy ilyen magának való nemes, idézőben nemes. Megérkeztem, és akkor a pénteki napon, és akkor ugye hát elkezdtünk körbe érdeklődni, hát nem volt mobiltelefon, hogy akkor mik az új anyagok a mai napon. És hát, hogyha volt valami nagy, egyébként akkor ezeket tényleg ez egy ilyen tipikus jelölő szó volt, hogy stuff. Ha volt valami jó stuff, akkor hát azt igyekeztük megszerezni, és akkor nekem is megvoltak a kapcsolataim, mondom, vagy a Zsanékkal, vagy másokkal, például mondom a Szorelékkel voltam jóba, és akkor hát minden áron igyekeztem megszerezni, de nem mindig kaptam meg, még én se. Egyébként ez főleg az első időkre volt jellemző, mert amikor már így összeismerkedtem jobban velük, akkor azért sokkal nyíltabbak voltak, és tulajdonképpen akkor már csak egy-egy ilyen nagyon nagy dobást titkoltak el, vagy próbáltak eltitkolni, vagy inkább azt mondani, hogy azt se eltitkolni, késleltetni próbálták. Emlékszem, egyszer volt a X22 retaliátor, most nem emlékszem pontosan nevébe, azt iszonyatosan vártuk, valami játékmagazinban láttuk, és akkor hát, hogy az hogy lesz meg, hát ez fantasztikus szimulátor, és akkor hát ezt biztos nem adják oda a többiek, még a Zsan se fogja odaadni, és akkor valahogy olyan jó napjuk volt, és akkor megszereztem valamelyiküktől, ezt nem a Zsantól szereztem meg, utána a Szoreltől, de hogy nagyon jó érzés volt, hogy hú, hát ezt most gyorsan lemásolták nekem, és küzdeni se kellett volna érte. Viszont volt olyan is, hogy tényleg nem adták oda, és emlékszem olyan történetre, amikor egy ilyen idősebb figura, sajnos nem emlékszem a nevére, de ő is ilyen törstag volt, tehát ilyen 40-50 körüli ember lehetett, és mondta, hogy figyelj, itt hagyom neked a játékokat, itt van ez a 3 lemez, ezt nem másold le. Hát mi volt az első, amit lemásoltam? Az a 3 lemez. Hát persze ő addig kiment a büfébe, és hát ugye ő ezt nem észlelte, hogy ott mi történt, szépen rendben visszaraktam a lemezeit. Hát ugye lehet azt mondani, hogy ezek az emberek, és miután nekünk meg lett, akár úgy is mondtam, hogy mi, a nyugati javak őrzői voltunk, olyan javaké, ami nem is a miénk volt. Tehát itt ugye álltunk a szocialista táborba, ahol azért nem volt egyszerű bármiféle nyugati termékhez jutni, és hát ugye ezek virtuális termékek voltak, könnyen lemásolhatóak voltak, és hát azok, akik először megszerezték, azok mégiscsak privilegizált jelleggel bírtak velük, és rendelkeztek is velük, és hát rendelkeztek arról, hogy kik azok, akik ehhez hozzájuthatnak. Ezért persze nyilván érdemes volt jóba lenni velük, hogy aztán legalább a második privilegizált körhöz te is valahogy hozzátartozzál. És hát bizony utána én is a kegyosztók közé tartoztam, mert hogy akkor mondjuk így én is betartoztam abba, aki a társadalom többi részének továbbadta az anyagot, és voltak olyanok, hát én emlékszem a Gurunak, meg a Z magazinnak, a későbbi Z magazinnak a főszerkesztője, Guruba talán csak valamilyen vezetőszerkesztő volt, a Lám Gábor, a Dell, ő rajtam keresztül jutott el a Csokonaiba, és emlékszem, voltan telefonbeszélgetésünk, hogy fölhívott engem, hogy na Józsi, most milyen anyag van, és akkor azt hiszem fogalmam is valami Fighter Bomber nevű Commodore 64-es játék volt, és tök jó ilyen vektorgrafikás szimulátor volt, és akkor mondtam, hogy hát Gábor, ez az anyag, ez nálam van, de hogy ez senkinek, neked odaadom, de senkinek. Tehát én is osztogattam a kegyeket, és hogy miért, hát erre nem tudok választ mondani, mert különlegesnek éreztük magunkat ezekkel a játékokkal a kezünkben, vagy a tulajdonunkban, idézőben a tulajdonunkban, hiszen nem a mi tulajdonunk volt. De nem voltak aggályunk egyébként afelől, hogy ez valami illegális dolog lett, nem is volt az. És azért hozzáteszem, hogy
hogy azért abban az időben valahogy a tulajdonnak nem is volt annyira nagy szerepe. Hát az embereknek milyen volt az államszocializmusban rendszerváltozás, egy háza, mondjuk egy autója, akkor, hogyha volt valami tulajdon, ami kicsit közös, vagy olyan tisztázatlan jellegű, hát akkor ez nem, tehát az nem volt egy különleges dolog, hát az közös volt, akkor azt úgy elosztogattuk. Tehát, hogy valahogy más volt az embereknek az értékelő viszonyulása ez a témához akkor, mint ma. Én úgy gondolom, hogy azért, ahogy mentek előre az évek, egyre nagyobb körben mentek az első fordulós terjesztések, tehát egyre több ember mondjuk így importált játékokat, számítógépes anyagokat. Először én szerintem szinte kizárólagos privilégiuma volt a Commodore területén például a Csokonainak. Én így gondolom. Lehet, hogy ebben nincs igazam. Persze a kizárólagos is mondjuk 90% volt, de hát tehát nagyon nagy szeletet hasított ki a piacból. Később biztos nem így volt. Hát így a 90-es évek elejéig, tehát az államszocialista rendszer megváltozásáig azért nagyjából ez biztos igaz lehetett. Tehát a játékoknak az abszolút jelentős része a Csokonaiból került ki, és igen, én szerintem azok az emberek hozták be, és kezdték el első körben terjeszteni, akik a Csokonai Művelődési Házba jártak, és elsősorban azok, akik a klubba. Én sosem voltam szombaton, azt hiszem Bőrzének hívták, de hogy ők is már csak másodkörben kapták meg. Tehát akik ott nyilván nekik is voltak a pénteki klubhoz szálaik, becsatornázták idézően magukat egy-két emberhez, de hát igen, ők ott a Bőrzén továbbosztották, aztán az a disztribúció még további, nem tudom, milyen ágakat nyitott, és akkor így terjedt le valahogy a társadalom ilyen, mondjuk így, nem tudom, hogy fogalmazok, ilyen alsóbb rétegeibe, vagy szóval ilyen populárisabb rétegeibe. Tehát én akkor ezt így láttam. Nem nagyon emlékszem olyan játékra, ami ne onnan került volna. Egy-egy volt, amit megszereztünk, mondom, volt ez, hogy a Nagytétényi klubból is szereztünk, de ezek szórvány esetek voltak, tehát nem volt jellemző. Tehát egyértelmű privilegizált, domináns szerepe volt a Csokonainak, mint játékterjesztő intézménynek. Persze egy idő után az ember kedvet kapott, hogy akkor ő is terjessze, vagy hát szerezzen legalább, és akkor ez milyen jó, mert alakítunk egy ilyen demócsapatot, és akkor megszerezzük hozzá programozót, és akkor elkezdünk mi is ezzel foglalkozni, de aztán kiderült, hogy ez nem olyan egyszerű. De Zsan elmondta, hogy hát írogassak leveleket, le van írva a demóknak a tartalmába, hogy kit, hogy milyen címmel lehet elérni. És hát meg is próbálkoztunk vele, egyébként angol akkor még semmit nem tudtam, tehát emlékszem, nem tudom, anyukám segítségét kértem, hogy fordítson le egy levelet, vagy volt olyan, aki jobban tudott, akkor azt fordított, és akkor föladtunk egy pár levelet, de mi nem voltunk ebben sikeresek. Tehát egyáltalán nem voltunk sikeresek, viszont annyira vágytunk a dicsőségre, hogy olyan volt, hogy valaki behozott, és ez nem a Zsanék környezete volt, ez kivételesen egy másik ember volt, a Tihor Mikinek egy barátja, behozott egy Ricochet nevű játékot, és senkinek nem volt meg, de még a Zsanéknak se, ugyanúgy első körben. Na hát akkor jött az ötlet, hogy akkor most ebből csináljunk valami nagy hírnevet, úgyhogy akkor, hát az volt a Tihor Miki barátjának a kérése, aki odaadta a játékot, hogy itt van, első körben megkapjátok, de semmi demo az elejére. Mondtuk persze semmi demo, persze, hogy köszönjük, hogy meg. Hát az első dolog mi volt, hazamentünk, szereztünk hozzá egy programozót, az egyik srác ott a környezetünkben tök jó programozót, írjunk elé egy demót, és kezdjük el terjeszteni. És akkor párhuzamosan elkezdtük terjeszteni a Tihor Miki barátjával, és nagyon mérges volt, amikor ezt megtudta. Tehát lehet, hogy többet nem akart volna nekünk programokat adni, de hát olyan sokat ő se szerzett, úgyhogy aztán végül is ezzel lezárult a történet. Egyértelműen úgy éreztük, hogy privilegizált helyzetben vagyunk, és hogy nyugati termékeknek a tulajdonosai vagyunk, tehát annak éreztük legalábbis magunkat, és úgy gondoltuk, hogy ez egy nagyon nagy kiváltság, és hogy azért ez tényleg, akkor azért ez nagyon furcsa volt, mert szóval így a nyugati világban nem sok mindenhez lehetett hozzájutni. Ez a 3 évente az a pár, nem tudom én, 100
shilling, vagy fogalmam nincs, mennyi volt a kvóta, hát az nem sok mindenre volt elég, úgyhogy ugye mivel a szoftverek másolhatóak voltak, végtelen számban terjeszthetők ezáltal, így aztán úgy tűnt, hogy mi ezeket a javakat itthon legalábbis reprodukáljuk, és rendelkezünk velük, meghatározzuk a terjesztési irányukat, meghatározzuk, hogy ki jut hozzá, tehát nagyon is kölcsönzött egy ilyen különleges státuszt nekünk, én úgy gondolom, abban az időben. Tehát voltak csoportok, és ezeknek volt saját identitása. Ha az elején nem volt, hát később kialakult. Ezek közül a legfontosabbnak aki talán a nagyobb közönség számára is ismertebbé vált, az 576 kilobájtosoknak az alapítói. Ők akkor nem voltak annyira fontos emberek ott, tehát ők egy ilyen kis külön sziget voltak, egymásra találtak, ők is egymással barátkoztak, de nem mondanám azt, hogy mondjuk ők a főnemesekhez tartoztak van egyáltalán. Tehát, hogy én például magam is úgy emlékszem, hogy sokszor én is hoztam nekik anyagot, vagy adtam nekik, vagy a barátaiknak adtam, és akkor így kapták meg. Nem tartoztak a kiváltságosok közé. Ők akkor szereztek hírnevet, amikor elindították ezt a Lemez Guru magazint, amikor hát később, tulajdonképpen én akkor már nem is voltam annyira ott. Azt, hogy ők a Gurút megalapították, azt még megértem, mint lemezújságot. Megismertem őket személyesen. Ők voltak az egyik csoport, a másik csoport, aki egy külön sziget volt, az talán bár azért volt átjárás a szigetek között, de mondjuk így mégiscsak külön szigetként lehetne jellemezni, az a Martin volt az 576-nak a konzol nagymestere. Olvastam a Tóth Lajossal, ő azt nyilatkozta, hogy nem volt a Csokonai Pénteki Klubjában, feltétlenül a Szombatiban sem, eleinte pénzért való kufárkodás, de volt. Én határozottan emlékszem, ezzel, hogy elkezdett pénzessé válni már a Csokonaiban is a játékterjesztés, úgy ez a romantikus íze ennek a klubnak, ez kezdett megtörni. És ez mondom, ez már a 90-es évek előtt, mondjuk 89, de mondjuk legkésőbb, vagy legkorábban mondjuk 89-90-ben lehetett, én azt mondom. És igen, tehát, hogy onnantól kezdve egyre többször lehetett találkozni valamilyen formában a pénzzel a játékokkal kapcsolatban. Persze akkor már elkezdett egyre több klub is alakulni. Olvastam ezt megint csak a Tóth Lajos interjúban, hogy 91-ben megjelent az a jelenség, hogy voltak ezek az évvégi nagy happeningek, ezek a Bitlet karácsony, meg a mikrovilág karácsony. Tehát ez eleinte ugyanolyan romantikus volt, ugyanúgy csak a szeretetről, az összetartozásról, a közösségépítésről szólt. A későbbiekben, 91-ben én is ott voltam, amikor meghasadt ez, és egy ilyen pénzügyi vita miatt tulajdonképpen kiszorult a Műszaki Egyetem környezetéből a Csokonai klub, és hát átkerült a Puskin utcába. És akkor már azért egyre több ilyen esettel lehetett találkozni, amikor az emberrel úgy szembe jött a pénz valahogy. Tehát volt, emlékszem, ez is 90 után volt, hogy volt a Petőfi csarnokban valami bőrze, hát ott már azért pénzért mentek a másolások, tehát meg a terjesztés is. Hogy akkor persze már az anyagok nagy része a 90-es évek utánról beszélünk, hogy mikor, vagy hogy honnan jött, tehát ezt nem tudom, valószínűleg már sokkal több forrásból jöhettek az anyagok, de egyértelműen kezdett a pénz, romantikától a pénz irányába elfordulni ez a történet. Egyébként ez azért érdekes, mert hogyha ha megnézzük azt, hogy tulajdonképpen makrotársadalmi szinten is valahogy azért az ember mégiscsak a felvilágosodástól egy ilyen romantikusabb korszakból indul egyre inkább az üzleti korszak, vagy az üzleti világ irányában, és ez ilyen evolúciószerűen haladt előre a történelembe, ez ilyen
egy ilyen mikrotársadalomban, mint a Csokonai, ugyanezt történt meg, csak pár év alatt. Tehát ami évszázadok alatt megvalósult a történelemben, az a Csokonaiban pár év alatt valósult meg. Hát valamikor, amikor ezek a Petőfi csarnokos bőrzékbe indultak, ott már lehetett hallani ilyenről, hogy a szoftver rendőrség vagy valamilyen ilyen kezdeménye megpróbál ellenőrzést tartani, és hát emiatt egy kicsit félni kell. Én sose találkoztam ilyennel, sőt én a Csokonaiban is hallottam olyanról, hogy kijárnak majd, vagy kijártak, meg novotrédes játékokat nem szabadna terjeszteni. Én sose találkoztam ellenőrzésekkel, de ezek az ilyen félelmi legendák megjelentek akkor már, és igen, tehát, hogy akkor bizony előkerült, hogy na most oda menjünk, nem menjünk oda, kicsit titkoljuk el, vagy nem mondjuk el mindenkinek ezekből a megfontolásokból kifolyólag. De az állam és a párt határozottan nem akarta felügyelni szerintem ezt. Hogy miért, erre nem tudom a választ, ezt nyilván az akkori pártvezetők tudnák megmondani. Senkinek nem volt olyan érzése az én környezetemben, aki azt mondta volna, hogy gyerekek, hát itt most félni kell, vagy nem tudom én, most mi lesz, hogy ilyen nagyon különleges dolgokkal itt mi kereskedünk, amikor még kereskedés se volt Magyarországon. Nem, valahogy ez egy annyira különálló csodavilág volt, hogy nem volt ilyen, és eszünkbe se jutott. Jó, lehet egyébként mi túl fiatalok is voltunk, hogy ezen gondolkozzunk. Ilyen, hogy mondjuk megfigyelték volna a mi tevékenységünket, eszünkbe se jutott, de más sem mondta. Tehát, hogy én azért ebből arra következtetek, hogy nem volt megfigyelés. Voltak csapatok, de most ezt én mondjuk nem az akkor már létező ilyen demócsapatok szerkezetében határoznám meg, hanem hát igen, volt egy saját identitása minden csoportnak, tehát így volt a gurusoknak is tényleg, akik akkor még nem tudták, hogy gurusok lesznek, de hát gurusok lettek, vagy gurusok váltak. De volt a zsanéknak is, annak a pár embernek, illetve valószínűleg tartom, hogy a zsanéknak volt az FBI crew-n keresztül is egy ilyen identitásérző csapatérzése, mi ebben nem láttunk ott bele. Tehát ott ez nekünk nem volt ismert. Nekünk is volt egy ilyen saját csapatunk, de nem volt neve, hanem mondjuk ez egy ilyen kis közösség volt, aki így összetartott pár ilyen 14-15 éves srác, és hát próbáltunk akkor így másokkal kapcsolatot teremteni. Egyébként volt olyan, aki nem tartozott csapatba, például aki írta a Pixelhősök könyvet, a Beregi Tamás. Ő tipikusan mindenkivel igyekezett jóbb lenni, egy nagyon közvetlen ember volt. Többször volt, hogy utaztunk hazafele a buszon, és akkor ott beszélgettünk, álmodoztunk a játékokról. Ő mindenkihez odament, és mindenkivel megpróbált jobban lenni. Egyébként szerintem egy picit én is ilyen voltam. Igen, hát az ember eleinte egy ilyen úgynevezett ilyen lémer kategóriába tartozott, ez ma kb. Ugye a loser szónak felelne meg, és akkor úgy elkezdett fölkapaszkodni, és jobb ismerettségeket kialakítani másokkal. De hogy mondjuk majd egyszer a gurusokból gurusok lesznek, vagy hogy mondjuk a Lajandrás, aki engem oda levitt, hogy abból majd egyszer egy olyan newcomer fejlesztő, vezető programozó lesz, aki tényleg ismert lesz hosszú távon, és a történelembe is bekerül, hát ezt nyilván nem, ezt nem gondoltuk. Egyébként például, ha már az ilyen csapatokról beszélünk, a newcomer fejlesztők is, ők is azért egy külön világ voltak, tehát ők nem nagyon közösködtek másokkal. Velem jóba voltak, meg még egy-két ilyen közös baráttal, de ők például a zsanékkal abban az időben nem. Tehát, hogy volt olyan, hogy hát talán rivalizálás nem, de lenézés az volt a különböző csoportok között. És hát ez nem valami tudatos dolog volt, inkább valamilyen érzületből fakadó, elitérzületből fakadó nem tudom, attitűd, mondjuk így. Ugye ez a Guru lemezmagazin akkor készült el először, és hát annak még a demo változatát is láttam, mert aki ezt leprogramozta, Marinov Gábor, én annál voltam fönn egyszer, és mutatta, sőt, aztán nyilván olvastam is az újságot, egy pár számot, de hát
mondjuk én nem foglalkoztam ilyennel, tehát hogy nem tartoztam a gurusok közé egyáltalán. Ismertem őket, beszélgettünk időnként, de nem voltam közéjük való ilyen értelemben, tehát nem voltam benfentes az ő köreikbe. Azonban több offline print is elindult már akkor, mert ugye a Commodore világ az nem a Csokonaihoz tartozott, tehát nem onnan indult ki, de például volt egy Computer Mania nevű újság, ami teljesen paralel módon indult el, a emlékeim szerint az 576 kilobájttal, ami ugyancsak Csokona is forrás, ha úgy tetszik, hiszen a Martin és a Balogh Zsolt, a alapító tulajdonos, hát ők onnan szerezték hozzá az erőforrásokat, az embereket, a tudást, a kapcsolatokat. Úgyhogy ez a két újság, ez mindenképp oda vezethető vissza. Volt egy újság, amelyik pár számot élt meg, és többiek biztos mondani fogják a nevét, a Zsan biztos tudja egyébként, tehát az újság az egyértelműen onnan származott, ott egy barátom is írt például cikket, sőt, még én is gondolkoztam, hogy írjak-e, csak akkor valahogy nem éreztem elég kurázsit magamba, hogy ezt megtegyem. Egyébként később se írtam, tehát hogy nem akarom itt magam fényezni, csak hogy az ember persze kedvet kapott volna hozzá. Computer Mania eszembe jutott. Computer Mania az onnan indult ki az 576 kilobájttal párhuzamosan, csak hát az csak egy pár számot élt meg, és akkor utána valamiféle, azt hiszem, ilyen csődeljárásba menekült. De hogy például azt is olyanok alapították, akik erős kapcsolódással bírtak a zsanékhoz, és ott valakinek a szülője megfinanszírozta ezt az újságot, és aztán az be is indult, úgy tűnt, hogy sikeres lesz, valahogy aztán mégse lett az. Akkori újságok azok elsősorban játékismertetők voltak, tehát leírták a játékkal kapcsolatos benyomásaikat a szerzők, a menetét, nem tudom, most mondjuk nemrég olvastam a barátom által írt cikket a Computer Maniából, ott leírta az egész játék menetét, hogy kell nyerni, milyen stratégiát kell alkalmazni, ez egy ilyen stratégiai kalandjáték volt. Úgyhogy végül is végigment, teljesen véleményezte, a történelmi hűséget is jellemezte. Úgyhogy végül is ezek nem tudom, hogy ma a cikkek milyenek, vagy a mostani cikkek mennyire foglalkoznak a tartalommal. Azt hiszem, hogy ma a grafikát eléggé, meg az effekteket eléggé jellemzik, ez akkor azért nem volt jellemző. Tehát ott azért a tartalom volt a lényeg, és azért hozzáteszem, hogy talán az én olvasatomban nem is baj. És nem csak az nem baj, hogy csak a tartalomról volt szó, hogy inkább azt mondanám, hogy ez indikátora volt annak, hogy mennyire a tartalom foglalkoztatta az embereket, és nem a külcsíny. Tehát ez is, én azt gondolom, egy kicsit a romantikusabb oldalát mutatja annak a világnak, hogy akkor még bele kellett képzelni a játékokba azt, hogy mi van benne, és nem megmondta, lediktálta neked egy számítógépes játék, hogy nem tudom én, ilyen és olyan külcsínnyel, hát ezt becsüld meg, mert ez lesz a legjobb játék. Szóval ilyen biztos nem volt, persze nem ítéltük el, ha jól néz ki egy játék, de hogy a fantázia, a beleképzelés, az egymásnak mesélés, az egy ilyen nagyon erős ilyen kötőszövete is volt szerintem a barátságoknak. Szóval ez egy azt mondom, ez egy sokkal romantikusabb légkör volt, a játékok sokkal romantikusabb tartalommal biztosították a romantikus gondolkozást is, és hogy mit értek romantika alatt, hogy nem voltak anyagiasak, tehát hogy nem az volt a lényeg, hogy örök élettel nyerje valahogy, vagy úgy kigyakorold ezt a játékot, hogy mit tudom én, akkor te legyél a bajnok. Persze fontos volt, hogy te csináld meg először, de a közösségi élmény ennél fontosabb volt. Na most én úgy gondolom, hogy ez az, ami később kihalt már a játékokból, vagy legalábbis hát elkezdett hiányozni.
mondjuk, hogyha finoman akarok fogalmazni. Ez a ez a ez a valahogy én azt mondanám, hogy akkor ez a tagok klubja volt, később a későbbi klubok az inkább a klub tagjai voltak. Ez alatt meg azt értem, hogy a tagoknak a összhangja, a barátkozása, a barátsága, az összetartása jelentette a klubot. Ez volt az értelme, a célja a klubnak. A későbbi az én megfigyelésem szerint a későbbi kluboknak, későbbi összejöveteleknek, és itt mondjuk már inkább a virtuális térre utalnék, tehát mondjuk például a Facebookra, ott már a klub a cél, tehát a klub határozza meg, hogy te mibe gondolkozzál, elvész a szabadság, elvész a romantika. Hát mindig érdekesség volt egy ilyen törést, örök élettörést látni, de megint csak visszautalnék arra, hogy igazából valahol elvette az illúzióját is a regényes volt. Tehát, mert hogy utána akkor mi következett az, ami ma minden nap van, hogy bárhányszor újra kezdheted a játékot. Jó, persze ott is bárhányszor újra kezdheted a játékot, de azok a játékok tipikusan nagyon nehéz játékok voltak. Tehát azt ma el se lehet képzelni, órákig játszottunk egy játékkal, órákig, napokig, hetekig, hónapokig játszottunk egy játékkal, hogy végigvigyük, és előről kezdtük, amikor mondjuk egy másfél órát kellett eljutni az elakadt pontig. Na most ez ma nyilván nem így van, mentések vannak, sőt rosszabbat mondok, ami nekem például nagyon nem tetszik, annyira anyagias lett ez a mai játékvilág, hogy most már meg tudod venni magadnak ezekbe a közösségi játékokba, mondjuk így az örök életet, vagy a plusz tárgyak, hát ez ilyen nem volt. Tehát, hogy ott az egy sokkal aszketikusabb világ volt, egy sokkal aszketikusabb élet volt a játék szempontjából is, és az ember büszke volt arra, hogy volt benne annyi kitartás, annyi fáradozás, hogy eljutott a végéig, és akkor azt mondtad, hogy igen, ezt én örenerőből csináltam meg, én erre büszke lehetek. Én a Csokonaiba nyugodtan mondom, 87 vagy 88 eleje és 91-2 között úgy gondoltam, mint az életem teljesen meghatározó, legmeghatározóbb részére. Én azzal keltem, azzal feküdtem, a gondolataim 80%-át azt tette ki, és ebben még a napi rutin is benne van, tehát hogy eszek, iszok, alszok. Tehát, hogy annyira csak az számított, hogy mindenhol azzal foglalkoztam, elvette a tanulástól hát az energiáimat, és hát tényleg ennek kárát láttam. Nagyon-nagyon fontos volt nekem a közösség is, ami benne volt, az élmény, az egésznek a romantikája, szóval ez tulajdonképpen, és azt hiszem, hogy nem baj az, hogy annyira fontos volt, mert hogy ezt az életérzést később nem lehetett felidézni sehol se. Ez ott akkor egyszer jelen volt, és megismételhetetlennek tűnik a mai szemmel. Én azt gondolom, hogy a Csokonai klubnak a megalakulása a számítógépes mikrovilágban, mikrostruktúrákban, mikrotársadalmakban az mondjuk így, hogy egy hasonlat élve az ősrobbanás pillanata volt a számítástechnikában, és a teremtés, vagy mondhatni a teremtés 7 napja, mondjuk 86, 87, 88-tól 91-2-3-ig. Tehát aki akkor részt vett, az látta, hogy születik meg a számítógépes játékok szórakoztatásának a világa, ami ma már az embereknek az élete. Legalábbis én azt tapasztalom, amikor a metrón ülök, és látom, hogy mondjuk minden második, harmadik ember játszik a kis telefonos applikációkkal. Nekem egyébként nincsen okos telefonom, mert hogy az még azért hozzátartozik a történethez, hogy én kiéltem akkor ebbe a világba, és én tulajdonképpen, hát mondhatni azt, hát lehet, hogy ez erős kifejezés lesz, de egy kicsit megundorodtam ettől a világtól. Tehát nekem ez, amikor elveszett a romantikája ennek a világnak, amikor pénzessé vált, amikor megjelentek az örök életek, a fantasztikus grafikák,
az ilyen-olyan nagyszerű hangeffektusok, akkor nekem ez már nem jött be. Nem mondom, hogy nem játszottam vele soha, mert időnként játszottam vele, de mindig minden egyes játék azt erősített, hogy ez már nem az a világ, ez már nem az a romantikus világ, amiben én beleképzelhettem azt a játékot, ami talán nincs is benne csak az én fejemben, de mégis létezik, hiszen beleképzelem. Úgyhogy nem, és ma már kicsit fájdalmasan nézem azt, hogy okostelefonoznak a világban. Nem az bánt engem, hogy okostelefonoznak, hanem hogy nem csinálnak mást az emberek. Tehát én akkor a koromnak megfelelően 13-14 évesen játszottam. Ma meg a társadalom játszik, én meg tulajdonképpen egy aszketikus életet élek ilyen tekintetben, világtól elvonuló, ilyen evilági aszkézisben élek, legalábbis a számítástechnikát illetően. A Csokonai egyértelműen vezetőklub volt szerintem abban az időben, egyértelműen befolyásolta a számítástechnika itthoni elterjedését, döntően befolyásolta, mintát adott más klubok alakulásához, még hogyha párhuzamosan voltak is más klubok, és nagyon meghatározó volt a későbbiekben is, már csak a benne lévő és később különböző szakterületen érvényesülő tagok miatt is. A Beregi Tamás, a Pixelhősöknek a szerzője, az emlékszem egyszer egy számítógépes lemeznek a labelére ráírta, hogy Barbarian 2 és Last Ninja 3. És hogy annyira várta, mondjuk legalább egy év volt, hogy ez megjelenjen, hogy egyszerűen ez neki annyira fontos volt, hogy már megcímkézte belül digitálisan ezeket a lemezeket. És hogy tényleg ez azért szimbolikus ez a dolog, mert tényleg így vártuk az anyagokat, egy-egy híresebb anyagot, hiszen azért az újságokban időnként lehetett róla olvasni. Egy pár héttel előtte jelentek meg hírek, hogy majd jön, és már vártuk, és akkor hát az valami fantasztikus élmény volt, hogyha bejött egy olyan játék, amit vártunk, és láttunk az újságban belőle 2-3 képet, és akkor hát ez a kezünkben van, ez a zsebünkben van. Szóval ezt úgy képzeld el, minthogyha ma valami hatalmas vágyat teljesülne. Én így éltem meg, és szerintem jó néhányan így éltük meg a játékoknak a megérkezését, mondhatni beszerzését. Azért úgy a játékoknak az ismertsége azért az köztudott volt azokban a körökben, akik hozzájutottak, kaptak hozzá instrukciókat. Tehát azért lehetett tudni, hogy ez egy milyen kaliberű játék. Azonban volt olyan, amikor mi is vittünk, még akkor nem jártunk a Csokonaiba, de talán a Csokonaiba is bekerült mi is volt a játék címe? Nem ugrik most be. Volt egy lövöldözős játék is, meg volt egy másik ilyen kalandjáték. Hát olyan volt, amikor ráébredtünk arra, hogy valami tök jó. Tehát, hogy mondjuk mi például a Pirates-ről nem tudtuk, hogy az milyen nagyszerű játék, és ahhoz képest emlékszem, volt egy nyár, hogy az egyik legjobb barátommal otthon végigjátszottuk a Pirates-et, vagy próbáltuk végigjátszani, nem tudom, hát elég sokáig eljutottunk benne. Egyáltalán nem is tudom, hogy végig lehet-e játszani, de hogy nagyon sokat játszottunk vele, és akkor közben meg itt a többiek fölcsöngettek hozzánk, a kaputelefonon, egy panelházban laktam, és akkor kihajoltunk, és akkor ugrattak minket azzal, hogy 8 óra a gép mellett, tehát mi meg visszahajoltunk, és játszottunk tovább. Tehát, hogy volt, amikor így felfedeztünk egy ilyen nagyon jó játékot, de azt hiszem, hogy az inkább a figyelmetlenségnek volt köszönhető, tehát nem gondoltuk át, hogy egy megkapott játék mögött mi lehet a valós tudás. Voltak érdekes történetek, az egyik ilyen érdekes történet, megint csak a Laj András, az a Newcomer fejlesztőjéhez tartozik. Ugye a Newcomer volt az a játék, amelyiket magyarok csináltak, és ami késő jelent meg, de hát így is világhírű lett, és hogyha időben jelenik meg, akkor azt hiszem, hogy benne lennem a top 5, de a top 10 játékban biztos, kalandjátékról van szó. És hát a vezető programozó, illetve a másik vezető fejlesztő ötletgazda srác,
mesélték nekem, hogy hát ez annyira titkos, hogy még a nevét sem mondhatjuk el, de aztán végül kiderült, hogy ez newcomer lesz, még a tesztelésében is részt vettünk, sőt, én mondjuk hamar kiszálltam, talán egyszer vagy kétszer voltam, de volt olyan barátom, aki még az első változatnak a tesztelői között is szerepelt, a hivatalosan kiadott változatnak, de hogy ez annyira megszállottak voltak a fejlesztői, a Laj Andrásék, hogy hát így mondták, hogy hát mi ebből majd egy Ferrarit meg egy Lamborghinit fogunk venni. Tehát, és azt hiszem, hogy a végén kaptak érte 20 000 forintot, mármint a legális terjesztésében. Tehát, hogy azért voltak ilyen vicces történetek. Nyilván nekünk nem volt vicces, de hát azért az a hosszú fejlesztés az nekik nagyon meghatározó volt az életükben, és én úgy tudom, hogy a Newcomert a mai napig is fejleszték, és még lehet belőle valami. Lehet, hogy 25 éve adták ki először, vagy nem tudom hány éve, de hogy nincs vége annak a történetnek. Még érdekes történet ja igen, a Csokonaival kapcsolatban volt egy nagyon érdekes történet. Ez aztán rámutat arra, hogy milyen baráti viszonyok voltak, vagy milyen közvetlen viszonyok voltak az emberek között. Volt egy ilyen úgynevezett ilyen büfélázadás. A büfélázadás az volt, hogy túl drágán kezdte el az állandó büfé és a Csokonai műfázban árulni a kis szendvicseit, amik ilyen fasírtok voltak elsősorban, fasírtos szendvicsek, meg ilyen talán még rosszabb minőségű ételek. És akkor így páran, ugye Martin is köztük volt többek között, de engem is megpróbáltak egyébként bevonni, elkezdtek sztrájkolni, úgyhogy hát az egy keményebb sztrájk, mert beültek a büfének a helységébe, és akkor ott elkezdték enni a saját maguk által hozott kajákat, ami érthető módon nem nagyon tetszett a büfés tulajdonosnak, és hát egy idő után keményebben is rájuk szólt, hogy mi lett a sztori vége, azt nem tudom, de ottan voltak szóváltások egymás között, az biztos, és nagyokat nevettünk, miközben megvitattuk, hogy egyes nem tudom, ilyen szakaszokban mi történt a büfébe, kijöttünk, megbeszéltük, stb. Tehát ez mondjuk egy érdekes történet volt így klubon belül. Klubon belül még, hát ami még érdekes volt, azért volt olyan, hogy klubon belül, ugye ezek nem voltak még ilyen multiplayeres játékok, de azért olyan volt, hogy például játszottunk bajnokságot, még a Csokonaiba is ilyen kick-off bajnokságot. Kick-off az egy ilyen tök jó amigás, elsősorban amigás foci játék volt, és akkor azt mi nagyon kigyakoroltuk otthon, és profira gyúrtuk magunkat, és emlékszem, hogy a Computermániának a tulajdonosa mondta, hogy hát őt biztos nem verem meg kick-offban, és hát de hát mondjuk én most így utólag is azt gondolom, hogy nem nagyon volt esély, hát megvertem, és akkor valami kólába fogadtunk, úgyhogy nyertem tőle 1 vagy 2 kólát. Ez jópofa történet volt, és szegény ott mérgelődött magába, de egyébként mi rendeztünk kick-off bajnokságot otthon is, tehát rendesen a barátaimmal, de ott is volt ez a Zed alapító, Lám Gábor például, nem is volt ő rossz kick-offból, de szóval ott is volt, hogy első, második, harmadik, negyedik helyezetet kihirdettük, és akkor, hát mivel nekem volt Amigám, én ezért aztán ott is általában jó helyen végeztem, tehát sokat tudtam gyakorolni rajta, úgyhogy lehet, hogy nem a tehetségem véget, de hogy marhára élveztem, hogy akkor, és ezt papíron írtuk, és vezettük a bajnokságokat, és nagyon szeretett mindenki kikofozni, és amennyit hozzájutottak kívülről a géphez, azt például abban az időben csak kikoffal töltötték, úgy ők is ügyesek voltak. Tehát ilyen bajnokságra emlékszem. Mi voltunk azért a legfiatalabbak, hát azért gondoljunk bele, hogy mi 14 évesek voltunk, és azért az alatt, bár az egy békebeli időszak volt, de hát azért ugye a gyerekeket még nem engedik el otthonról. Hát mi azért ott voltunk max. 1 évvel mondjuk, ha fiatalabb volt nálunk valaki, az 2, az már lehet, hogy sok is. De voltak 14 évesek, 15 évesek, 16 évesek, nagyon sok fiatal volt, tehát ilyen gimnazista, és hát voltak idősek is. Emlékszem, volt a sarokban, hát nem tudom a nevét sajnos, egy ilyen testesebb ember,
és ő állandóan ilyen másolással volt elfoglalva. Egy idő után PC-t vett, akkor azon másolgatott, meg mutatta a gépét, hogy hát ez milyen fantasztikus, de hogy nem jöttem rá arra, hogy mi lehet a másolás célja, mert hogy nem foglalkozott. Mire nem tudom, mi lemásolt az anyagokat, lement a klubnak az ideje, úgyhogy de hát akkor nagyon, nagyon ízléstelenül egyébként mi dagadcsászárnak hívtuk, tehát és akkor hát egyszer ez maradt meg a neve, és akkor a mi köreinkben őt csak dagadcsászárnak hívták. Hát nem volt túl ízléses, de hát ezt a nevet találtuk ki neki. Voltak, tehát például voltak ilyen idősebb, nem is egy taxis volt, azok például jó fejek voltak, ilyen 50, hát ilyen 50 körül, 40-50, 50 pluszos emberek. Rendesek voltak. Ott fordult elő ez a történet, hogy megkért, hogy ne másoljam le az anyagát, és első körben lemásoltam. Tehát mondjuk így, hogy azért a fiatalok voltak többségben, de az idősek is azért megfelelő számban reprezentálták magukat. Tehát nem mondanám azt, hogy egy komoly szociológiai felmérés nélkül meg lehetne állapítani a pontos korosztályt. Hát azt hiszem, hogy ez oda vezethető vissza, hogy azért a Jean azért az egy hát egy ilyen nagyon sok ismerettséggel bíró ember volt. És ez az ismerettség, ez belül is igaz volt, a klubon belül, de legalább mennyire igaz volt kifele, tehát ő neki rengeteg külföldi, az én tudásom szerint rengeteg külföldi kapcsolata volt, tehát nagyon sok játékot rajta keresztül szerzett meg a klub, vagy a klub tagjai, tehát elsősorban ő, és aztán szórta tovább a klub tagjainak. És hát az ő barátai is, vagy iskolatársai voltak, amennyire én emlékszem, vagy hát vele egykorú emberek. Miért lehetett ez, hogy nem tudom, talán megvolt bennük a kreativitás 18 éves kor környékén. Egyébként olyan 16, 17, 18, 19 éves korukban voltak ők is ott a csúcson. Fiatalok voltak, meg lehetett bennük a kreativitás, meg volt bennük a lendület, kalandvágyóak voltak. Talán ezekben a jelzőkben tudnám összefoglalni, hogy miért ők voltak a lelkei. Rugalmasak voltak. Volt egy, ami még fontos, azért volt egy, ugye beszéltem arról, hogy ők kicsit ilyen nemes módjára voltak ott, tehát ilyen nemesként éltek, és hogy volt egy ilyen nagyon erős karizmájuk szerintem a Zsannak is egyébként, de jó néhány barátjának is. És hogy azért ez úgy vonzotta az embereket, hogy hát ezek tök jó fejek, és hogy ezekkel úgy emberileg is érdemes barátkozni, még akkor is, hogyha néha így elszállt velük a ló, és hogy szerették mutatni, hogy egy kicsit azért különbek, mint más. Ennek ellenére szimpatikus emberek voltak. Ezt nagyon hangsúlyoznám, hogy az a világ az egy nagyon baráti, nagyon személyes, nagyon tartalmas, emberi kapcsolatokkal tartalmas világ volt. Van a szociológiában egy ilyen elmélet, hogy ahogy a kapitalizmus kialakult, úgy elkezdődött egy úgynevezett ilyen a világnak a varástól való megfosztás. Ez Max Webernek az egyik ilyen tézise, elmélete, hogy a világ hogy fejlődött. Ez tulajdonképpen arra utalna, hogy hogyan racionalizálódott, hogyan alakult át ilyen kapitalista viszonyokkal jellemezhetővé az egész makrotársadalom. És hogy egy kicsit tényleg itt is az játszódott le, hogy addig volt az igazi ez a klub, ez a Csokonai klub, amíg jelen voltak a személyes kapcsolatok, amíg nem volt internet, amíg nem volt, ami ezt a személytelenséget megfosztotta volna az immanens lététől. Ez szerintem, hogy én miért nem szerettem, vagy mondhatni, miért utáltam meg ezt a légkört, hát azért, mert a lelke meghalt ennek. Meghalt a lelke, és a lelke az azért halt meg az én véleményem szerint, mert
mert megfosztódott ettől a romantikus varástól, elvarástalanodott, és innentől kezdve nekem ez már nem sokat jelentett. A világnak egy ugyanolyan részét jelentette, ami egyébként máshol is föllelhető, ami a pénzről szól, esetleg a hatalomról szól, de másról nem nagyon. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy ha bár azt akkor tudatosan nem fogalmazták meg az akkori klubtagok, de nagyon fontos volt a személyes kapcsolat a tagok között, és ha ez nem lett volna jelen, akkor a klubnak nem lett volna kötőereje, nem elmaradtak volna az emberek, valószínűleg mint klub, mint intézmény nem is létezhetett volna. Tehát ez, hogy voltak közvetlen viszonyok az emberek között, ez, ami egyébként ma szerintem nagyon kevés helyen jellemző, talán a családban érhető utol ez tartalmasan, az akkor egy klubba is tetten érhető volt, és bizony ott kiálltunk egymásért, és tehát, hogy nem csak abból állt egy interakció, egy beszélgetés az emberek között, hogy figyelj, mondok egy mondatot 100 nem tudom én valány karakterbe, de azt is inkább írom, hanem elmondtuk azt, hogy mi mit gondolunk, és hogy ez akkor olyan volt, mint tábortűznél sztorizgatni. Tehát, hogy ez teljesen más volt, mint ma a chaten, vagy a Messengeren leírni valamit, ami tehát max még egy-két smiley-val tudsz megigazítani, de ennyi. Tehát, hogy akkor az sokat jelentett, nagyon sokat jelentett, és nem hiszem, hogy csak nekem. Én azt gondolom, hogy mindazoknak, akik oda jártak tartósan, és kitartottak a külvárosi kerület, a 15. kerület mellett, ami a legtöbb embernek messze volt. Mert hogy nem 15. kerületiek voltak elsősorban tagjai, hanem nagyon heterogén tagjai voltak. Hát én a 11. kerületből vittem oda a gépemet nap, mint nap, végigcipertem a városat. Ennek biztos, hogy az volt az oka, hogy én ott társadalmilag, társaságilag nagyon jól éreztem magam. Tehát úgy ment el az idő, mint hogyha nem is létezett volna, vagy hát akkor, amikor meg ott voltunk, akkor meg megállt. Tehát amikor meg vége volt, azt vettem észre, hogy be sem mentem a büfébe, egész nap nem ettem semmit, és cipelhetem haza a gépemet, mert annyira élveztem, hogy egyszerűen megszűnt körülöttem az idő, mint lét. Hát sok különleges ember és sok különleges helyzet találkozott. Tehát egyrészt ugye találkoztak tehát benn volt ez az alapműködtető drive, ezek a swapperek, ugyanakkor ez azért mégse abban az időben mégse gépiesen ment, hanem emberi kapcsolatok alapján alakult, és hogy pontosan, hát ugye itt kialakult valószínűleg egy hálózati hatás. Jogos kérdés az, hogy miért alakult ki ez a hálózati hatás, ami ott tartotta az embereket. Feltehetően emberileg jól érezték magukat. Tehát én ezt hangsúlyozom, hogy emberileg. Tehát az nem a gépekről szólt, hanem az emberekről. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos tényező volt, hogy ott, bár gépekkel dolgoztunk idézőjelbe, gépekkel foglalkoztunk, de az még az emberekről szólt. Én azt gondolom, hogy a klub ezért erősödött meg, az feltehetően tehát ennek és annak köszönhető, hogy egyértelműen azért a swapperek, a jelentőséggel bíró swappereknek a nagy része azért oda járt. Nagyon ügyes emberek voltak, akik valahogy egymástól szerzett mestertanítvány alapon kibogarázták a tudást, és megszerezték, és nagyon magas szinten űzték, és végül is tény az, hogy bármit meg tudtak csinálni, mint amit a nyugatiak. Tehát ilyen Demoszkéne területén ez nekik simán ment, és felvették velük a versenyt. Biztos, hogy nem volt olyan az én véleményem szerint, hogy iskolában ilyet megszerzett volna valaki. Az iskolában a basicet oktatták, és nagyon alapszinten, és én szerintem sokszor a képzettek, diákok tanították már inkább a tanárokat, mert hogy a tanároknak ez
ez tehát idősek voltak ők már, én azt gondolom ahhoz, hogy ezt ilyen mélyebben, ilyen felszíni oktatásnál mélyebben tudják. Nem, tehát hogy ezeket egyértelműen egymástól sajátították el az emberek. Egy érdekes történetet még hadd mondjak el ezzel kapcsolatban, ez innen jutott eszembe. Megint csak a Newcomer fejlesztő Laj Andrásról beszélnék. Hát én emlékszem, az András hozzám járt egy időben Amigáz, nekem előbb volt Amigám, mint neki. És akkor így hozzám járt fel, és akkor ő a Műszaki Egyetemre járt, valamilyen műszaki mérnöki szakra, nem tudom pontosan, hogy mire, de hogy tanultak programozást, és hát így a maga cinikus módján egyszer följött hozzám egy délután, és akkor mondta, hogy ezt nézd meg, Józsi, és akkor így megmutatott egy ilyen számítógépes dolgozatot, ahol ő neki le kellett írni valamilyen egyszerű rutinok alapján valami programot. Azt mondja, erre 3-ast adott. Ez nem is érti a programot, szóval, hogy annyira, nyilván ő a maga kreativitásával, de nem tudományos alapossággal, mégis azon a szinten tudott demókat készíteni, mert hogy az András a Lajand is tudott demókat készíteni. És hogy igen, tehát a kreativitást nem értékelték, legalábbis azon a szinten akkor nem értékelték a Műszaki Egyetemen. Úgy egyébként ő abba is hagyta miatt az egyetemet, tehát úgy tudom, hogy most nem ennek a konkrét dolgozatnak, de annak, hogy őt ne ilyen statikusan oktassák arról, hogy kell programozni, az valószínűleg benne lehetett, feltételezem. Egyértelmű, hogy nagyon korlátozott számban tudtunk nyugati országokból, vagy tudtak az akkori élt fiatalok, idősek nyugati cikkekhez jutni. Ezért mondjuk nagyon nagy dolog volt a játékvilág, mert az teljesen paralel módon jött el. Tehát amikor megérkezett, akkor mi azt ugyanabban a minőségben kaptuk meg, jó, hát föl volt törve, de hát mégiscsak ugyanarról beszélünk. Biztos, hogy emiatt is extrán értékeltük, ha jött valami nyugati játék. Ez nagyon kontrasztossá tette egyébként a játékbeszerzéseket, hogy na ez megint kaptunk valami nyugati cikket. Tehát szűkösen jutottunk hozzá, hát nem igazán, tehát szerintem azért az a szociológia az egy elég, vagy történetileg az egy eléggé ismert helyzet, hogy hát ez egy nagyon erős hiánygazdaság volt ott az embereknek nem tudom én, a menő márka az Amósz Appan volt, vagy a Donald Drágó tényleg, tehát hogy ez képviselte a nyugatot, vagy az a gumipók, ami lejött az ablaküvegről, és azt is nem tudom én honnan szerezték, Kínából, vagy fogalmam nincs, de vagy a nem tudom, most a Rubik kockát nyilván nem mondanám, mert az magyar találmány volt, de hogy ilyen egy-egy ilyen kunst volt a nagy dolog, az ilyen tiki-taki, meg hogyha az ember nagy nehezen hozzájutott valami úgynevezett maszektől egy Legóhoz, ami iszonyú drága volt. Szóval ezek nagyon különleges dolgok voltak. Hát ez tényleg nagyon nehéz mai szemmel elképzelni, aki akkor nem élt, és mi még jól éltünk tényleg itt a szocialista blokkon belül, mert azért mi még legalább hozzájutottunk. Mi még 3 évente kimehettünk nyugatra, és megtapasztalhattuk, hogy ott milyen mondjuk a nyugati jólét. Egyébként ami még az ilyen hétköznapi fogyasztáshoz tartozott, és mindennapinak számított, az mondjuk a Coca-Cola volt körülbelül. Még a Milka csokit is külföldről hoztuk be, hát ez nagyon nagy dolog volt egyébként, tehát a Milkát, ezt kaptam egyet, vagy a dobozos kóla, hát én emlékszem, hogy volt, hogy kaptam egy dobozos kóláttán Görögországból valami ismerőstől, és akkor egyrészt kiállítottuk a végén a dobozokat a polcra, szereztünk, és akkor volt 4-5-10, de hogy az utolsó kortyokat is ki szürcsöltük belőle szó szerint, tehát akkor a becsbe tartottuk ezeket a termékeket. Hát furcsa világ volt nagyon.
nagyon érdekes, sokat gondolkoztam rajta, és még nem tudtam rájönni, hogy nagyon egyszerre indult el Magyarországon, vagy nagyon kevés fáziskéséssel indult el Magyarországon ez a D&D világ, tehát a kalandjáték világ, és nagyon erős összefonódás volt a kalandjátékok, tehát a játszott kalandjátékok, mármint a D&D kalandjátékok, és a számítógépes szkéna között. Tehát valahogy ez a kettő kéz a kézben jártak. Hogy ennek mi lehetett az oka, én ezen azóta is gondolkozom, nem tudom megválaszolni. Egyszerre jelent meg nyugaton ez a mánia, és valami hálózati hatás kapcsán össze tapadtak, nem tudom megmondani. De az tény, hogy ha végignézzük, hogy kik foglalkoztak kalandjátékokkal, mármint a D&D-vel, és kik foglalkoztak számítógépes kalandjátékokkal, akkor nagyon sok hasonlóságot találunk önbevallás alapján, és ezt meg lehet kérdezni egyébként. Nem mondom, hogy mindenki. Én például én nagyon nem szerettem a D&D-t, azért nem szerettem a D&D-t, ami egyrészt elvitte a barátaimat ebből a számítógépes világból, másrészt, ami nekem nagyon rossz érzés volt, erre utólag jöttem rá, akkor csak rossz érzés volt, hogy nekem a D&D azért nem tetszett, amit már korábban mondtam az örök élet kapcsán, hogy az nem a vagy-vagy világa volt, ez a Kierkegaardi értelemben vett vagy-vagy. Tehát, hogy nem volt tétje szerintem, mert ha valakinek meg akart halni valami fejlesztett karaktere a D&D-be, akkor azt hát érdekes módon megmenekült. A számítógép nem volt ilyen kegyes hozzád, ott meghaltál, és véged volt. És nekem ez a vagy-vagy világ, ez jobban bejött ez, hogy tétje volt, hogy meg kellett mérettetnem magam, és nem volt magyarázkodás. Meghaltam, nem voltam elég ügyes. A D&D-ben mindig azt láttam, hogy az emberek így mentegetik magukat, opportunistává válnak, hogy hát, de valahogy nem lehetne azt a karaktert megmenteni, szóval nekem nagyon ellenszenves volt a D&D. Egyébként a D&D klubok is nagyon gyorsan elkezdtek szaporodni, és nagyon párhuzamosan mentek szerintem ezekkel a számítógépes klubokkal. Én, amit még nagyon nem szerettem, ez megint a Lajandrisékhoz kapcsolódik, de ő csak tagja volt, hogy ugye olyan identitásra képződött mondjuk például az amigásoknak, komodorosoknak, hogy oké, talán bennem volt, hogy lenézem még a Commodore 16-ot is, nem hogy a Spektrumot, meg az egyéb gépeket, és hadd ne soroljam, hogy mikről van szó. De nekem az már nem fért bele, amit a Newcomer fejlesztői csináltak, hogy akkor elmentek, és akkor a táborokba alaplapokat égettek, csak azért, mert az PC alaplap volt, és utálták. Tehát én ezt értem, hogy ez egy identitásképző tényező, és hogy ő az összetartásukat ezt kifejezte, meg erősítette, de nekem ez már túl ellenséges gesztus volt, úgyhogy én sose voltam, nem mentem el ilyen táborba, bár amikor a szociológiai szakdolgozatomat tervezgettem, akkor azt is terveztem, hogy egyszer ellátogatok, aztán ez nem valósult meg soha. Más osztálytársaimnak volt 2 is videómagnója, úgyhogy én ezeket a hangolámondásos filmeket ott néztem meg nála. De egyébként ott is megjelent ez, hogy de nem mutatok meg mindent, és nem azért, mert felnőtt filmről volt szó, hanem mit tudom én azért, mert ő volt, aki akkor azzal a nyugati termékkel rendelkezett, és ezt meg is akartam mutatni. De azért alapvetően, amit akartam, előbb-utóbb megnéztem. Csokiba is volt egyébként péntekenként is filmvetítés, úgy emlékszem. Én nem mentem azért oda, hogy azt megnézzem. Én annyira el voltam varázsolva a klubtól, hogy én csak ben voltam. Biztos volt, aki nézte. Akkor igen, másik ilyen nagymánia, valóban a nyugati világból származó nagymánia ez a filmnézés volt, és hát annyira én nem voltam videomániás, egy-egy filmet, Rambót, meg mik voltak még akkor az ilyen ismertebb akciófilmek, amik mai napig is megmaradtak, hát most nem jut eszembe. De hát ezeket, mit tudom, Cápa, meg tehát ezeket én is megnéztem videón. Valahol mondjuk azért az nagyon érdekes volt nekem is, és tényleg erre én nem számítottam, hogy azért a Guru ennyire kinövi magát. Hogy ez egy olyan brand lesz, ami a mai napig él.